Talán nem véletlen, hogy itt állok ez a tábla előtt, és fel van írva a két szó, úz, úz. A Úz völgye, hivatalos román neve Valea Úzului, de ott 10 kilométerrel arrébb, Bákó megyében van egy olyan település, vagyis volt egy olyan település, hogy Poiana Úzului. A kettő nem ugyanaz. Na nézzük csak meg a dolgot, hogy hogy történt. Ez itt a monarchiabeli térkép, nagyon világosan látszik. Itt van Úz völgye, és itt megy tovább az Úz-pataka. Menjünk tovább. Ez egy templom. Ha ide ráközelítünk, akkor nagyon jól írja, nem kell felnagyítsuk a fotót, tegyük vissza, nagyon jól írja, hogy a kamerával jöjjünk csak rá, hogy Poiana Úzului, Biserica Satului. Nézzük a következőt. Ugyancsak van egy tanulmány, meg szeretném önöknek mutatni, ebben találhatók ezek a fotók. Ez a történész írta, Iulia Văcărașu, aki nagyon szépen leírja több oldalon keresztül, hogy volt egy ilyen falu, hogy Poiana Úzului. Lépjünk egyel tovább. Sőt, mi több, a korabeli katonai térképeken is megtalálható, és nagyon jól látszik, hogy volt az Úz völgye és az Úz völgye, és a Poiana Úzului. Tehát két település, amely egymástól 10 kilométerre van. A de Poiana Úzului szót jegyezzük meg majd a későbbiek folyamán. Tehát az Úz völgyét az akkori katonai térképeken így mondták de Poiana Úzului, de közben ott van rajta, hogy Poiana Úzului. Akkor még ez a település, amelyikből láttuk a templomot, a házakot, még létezett, és ez a tanulmány szerint is jó néhány ember élt ott, tehát látszik, hogy igazából a korfa is megvan a tanulmányban, hogy hány ember élt abban az időszakban, ameddig még ez a falu volt. Menjünk tovább. Második világháborús tanulmány, de ugyanígy majd fogunk első világháborús tanulmányt is látni. Nagyon világosan leírták, hisz a frontvonal a hegygerincen volt, hogy a két oldalon mindenki a saját halottját ott temette el, ami a saját úgymond országa volt, és nagyon jól látszik, hogy a Poiana Úzului, tehát az Úz mező temetkeztek, tehát a román hadsereg részéről. Egyet még lépjünk akkor. És mi a helyzet? Ez a tanulmány is arról szól, hogy itt az Úz mezőbe igazából létrehozták ezt a mesterséges gyűjtőtavat, amely Moynest és az egész lealsó résznek a vízellátását volt hivatott ellátni, és igazából elárasztották azokat a településeket, tehát azokat a lakásokat, a templomot, mindent. Talán a Bözödi tónak a hasonlata ez, amely mentén eltűnt a Poiana Úzului nevezetű település. Menjünk tovább. Ma már egyértelműen látszik, hogy tehát a térképeken, a kataszteri térképek ezek máskülönben, hogy van külön Úz völgye, és külön most már van az a rész, ahol innettől 10 kilométerre eltűnt a falu, eltűnt a templom, és eltűnt vele együtt a temető is. Menjünk tovább. Itt majd fel fogjuk nagyítani, és fogják látni, hogy igazából egy román akadémikusnak a kiadványa nagyon világosan és egyértelműen leírja, lépjünk tovább, hogy az Úz völgyében igazából a temetkezés az a La Vestur Satului Poiana Úzului. Tehát az akadémia, a román akadémikusnak a tudományos kiadványa is nagyon világosan leírja, hogy a román hősök, tehát akik a román királyi hadsereg kötelékében háborúztak, azok itt vannak eltemetve.
Igazából az egész bemutatót azért tartottuk fontosnak, egy kicsit öntsünk tiszta vizet a pohárba, hisz több történésszel beszélgettünk, most még a vasárnapi nagy imádkozás előtt szerettük volna valamilyen szempontból egy kicsit azt a hisztériát helyre tenni, hogy ne talán a román hadsereg halottai Újvölgyi temetőben lennének. Az igaz a történészek szerint, hogyha ne talán később majd volt olyan sérült, vagy valaki véletlenül átkerült a osztrák-magyar monarchia katonai kórházának a kezelésében, és ott elhunyt, akkor valószínű ott van az Újvölgyi temetőben eltemetve. Illetve az is igaz, hogy szolgálhattak román nemzetiségű katonák az osztrák-magyar monarchia kötelékében, tehát ilyen szempontból ez a vita még nincsen lezárva. Ezt kell rendezni a levéltári adatok, a katonai adatok tekintetében, de az a dolog, hogy a román hadsereg katonái Újvölgyében lennének eltemetve, azt bízom benne, hogy nagyon sürgősen sikerül a szakmának tisztázni. Mi most jöttünk néhány adattal a vasárnapi közös ima előtt azért, hogy egy kicsit a román közvéleményt is tudjuk tájékoztatni, hogy nem minden olyan, ami ennek látszik, és van két település, amely különbözik, ahogy mutattam itt is a táblán, az Újvölgye és az Úz mezeje, a két különböző település. Ez volt az osztrák-magyar monarchiai részen, és ott volt egy katonai kórház, és ott volt temetkezés. Ez pedig van, innet fel is írom, 10 kilométerre, ahova temetkeztek, és ahol valószínűleg elhelyezték a román hadsereg hősi halottait. Én mindenkit arra kérek, hogy ezeket az információkat terjesszük, és arra kérem a szakmát, írtunk levelet máskülönben a minisztériumoknak, levéltáraknak, tehát Bécs, Budapest, Bukarest, minden szempontból írunk az egyetemeknek is, ahol van történelmi szak, hogy ezeket tegyék helyre, és akkor azt gondolom a felesleges feszültségnek egy jó részét fel tudjuk oldani, és függetlenül tényleg ki hol esett el, ki milyen kötelékben harcolt, mindenki hős. Ellenben senki sincs arra feljogosítva, hogy betont öntsön elhunyt katonák sírjai fölé. Úgyhogy találkozunk vasárnap az Újvölgyében, jöjjenek el délután 15 órakor.